A Sea of Thieves-ben a kincsszerzés és csatázás mellett lehetőséged van teljesíteni jó néhány sztori küldetést is, melyeket tótéleknek hívnak. Jelen pillanatban 4 különböző sztoriszálon indulhatunk el, melyek mind összekapcsolódnak. A The Shores of Go tótélek voltak az elsők, melyek az Anniversary frissítéssel jelentek meg a játékban még 2019-ben. Azóta viszont kaptak jó néhány frissítést, amivel a játék készítői tökéletesítették az élményt. 9 küldetést találunk itt, és érdemes sorrendben haladni velük elsőtől a 9-ig. A Pirates Life személyes kedvencem, ahol 5 küldetést találunk, melyek összekapcsolják a Disney Karib-tenger kalózai és a Sea of Thieves univerzumát. A The Legend of the Monkey Island egy izgalmas keresztezés a Sea of Thieves és a szeretett Monkey Island kalandjáték sorozat között. Ebben az izgalmas kalózmesében 3 magával ragadó, úgynevezett tótélbe fogsz belevágni a Sea of Thieves univerzumban. A The SNH pedig Captain Flameheart sztoriszálát bontakoztatja ki. Sziasztok, én Tomi vagyok, és ebben a videóban a The Shroudbreaker Tótél sztoriát fogom bemutatni, amely az első küldetés a The Shores of Gold sztoriszálon, és a végcélunk mi is lehetne más, mint hogy eljussunk a Shores of Gold szigetre. Ha napra kis szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, hogy videó van a horizonton. Ha esetleg csak segítséget szeretnél kapni a Tótél végigjátszásához, akkor az ahhoz szükséges útmutató videót itt megtalálod, vagy keresd azt a videó leírásában. Minden Tótélről 2 videót tervezek feltölteni, egyet, ami egy útmutató lesz, melyből megtudhatod, hogy pontosan mit és hogyan kell csinálni a Tótél teljesítéséhez, a másik videóban pedig el is magyarázom annak történetét. Kalandozásunkat Safer Seas játékmódban fogjuk elkezdeni, és én javaslom számodra is ezt, mert látni fogod, hogy jelentősen meg fogja ezt könnyíteni a dolgod. Ezt a sztorit bármely outposton elkezdhetjük, ugyanis az ehhez szükséges könyvet a Mysterious Stranger mellett találjuk. Lehetőségünk van a hajón is elkezdeni ezt, viszont szerintem lényegesen egyszerűbb, ha csak elkezdünk egy új játékot, és a kocsmában is találjuk magunkat. A Mysterious Stranger-től megtudhatjuk, hogy a Shores of Gold kincsekkel, ősi titkokkal, rejtett sírokkal és halálos csapdákkal teli sziget. Oda eljutni viszont nem lesz könnyű feladat, ugyanis azt egy misztikus köd veszi körül, melyet eloszlatni csak egy Shroudbreakernek hívott totemmel tudunk. Viszont nem mi vagyunk az elsők, akik ezt tűzték ki célul, ugyanis a Mysterious Stranger-től megkapjuk Ramsey, a Pirate Lord naplóját, aki korábban már eljutott a Shores of Goldra. A naplóban pedig nyomokat találhatunk a Shroudbreaker pontos hollétéről. Megtudhatjuk, hogy Ramsey a Tolvajok tengerén történt kalandozásai során rátalált egy régi ládára, melyben egy totem volt, ami egy ősi kincses kamrának a kulcsa. Nekünk pedig mindent el kell követnünk ennek megszerzéséhez, ugyanis ez a kincses kamra nem más rejt, mint magát a Shroudbreakert. Ennek megtalálásához a következő nyomot pedig Ramsey elsüllyedt hajójának, a Magpie Swingnek hajónaplójában találjuk, mely Crux Hollow és Crooked Mass szigetek között süllyedt el a Burning Blade-del történt csatározás következtében. A hajóroncshoz lemerülvén pedig a kapitányi kabinban a Pirate Lord egykori székének karfáján meg is találjuk a hajónaplót, ez pedig új lapokat ad hozzá kalandkönyvünkhöz. Megtudhatjuk, hogy még mielőtt a Burning Blade elsüllyesztette volna a Magpie Swinget, a legénységnek sikerült egy sziget közelében vízbe dobnia a totemet tartalmazó ládát. Ennek felkutatása lesz következő célunk. A megadott útvonalat követvén pedig meg is találjuk a ládát, benne az ősi kincses kamrát nyitó totemmel. Azt pedig, hogy melyik szigetre kell mennünk, szintén a kalandkönyvünkből tudhatjuk meg. Ez pedig nem lesz más, mint Crux Hollow. Megérkezvén szigetünkhöz, horgonyozzuk le hajónkat ezek mellett a vizesések mellett, ragadjuk meg a totemet, és indulhatunk is keresésére az ősi kincses kamrának, melyet itt találunk. A totem pedig nyitja ezt a hatalmas kőajtót. És végre itt vagyunk az ősi kincses kamrában. Itt nincsen más dolgunk, mint meggyújtani ezen 4 fákját a kőasztal körül. Amint ezzel megvagyunk, a kincses kamra ajtaja lezárul, és a víz elkezd befelé ömleni. Innentől kezdve perceig meg vannak számlálva. Hívjuk is gyorsan segítségül a kalandkönyvünket. Ahogy láthatjátok, a könyvben található szimbólumok igencsak hasonlóak a kőoszlopokon láthatóakkal. Nincs más dolgunk, mint elforgatni a kőoszlopon látható szimbólumokat úgy, ahogy ezt a kalandkönyv soraiban láthatjuk. Siker esetén léphetünk is tovább a második sorra, kudarc esetén pedig pirosan fognak felvillanni az oszlopon található szimbólumok. Ha sikeresen megoldottuk a puzzle-t, a kincses kamra ajtaja újra feltárul, és a víz sem ömlik már be tovább, így nyugodtan koncentrálhatunk a puzzle második részére. 3 képet fogunk látni a kőasztalon megjelenni. Mindegyik egy a szigeten található helyet jelöl. Ahol látjuk a tüzes karikát, ott kell lássunk.
A kiásott talizmánokat pedig a kőasztalba kell illesztenünk, majd a harmadik után végre megszereztük. A Shroudbreaker a miénk. Akkor a csontvázak megpróbálnak eltenni minket láb alól, de csak fussunk tovább a hajunkra. A Shroudbreakert pedig bármelyik outpostról elszállíthatjuk. Adjuk is át a megszerzett erekjét a Mysterious Strangernek, aki ezután szemmel láthatóan meglepődik azon, hogy hogyan sikerült megtalálnunk a Shroudbreakert, viszont abból hiányoznak annak mágikus erejét adó égkövei. Ezek nélkül pedig biztosan nem fogunk átkelni a ködön. A Monda viszont úgy tartja, hogy egy másik kalóz is eljutott már a Shores of Goldra, így tudnia kell a kövek hollétéről. Az ő felkutatása lesz feladatunk a második tótélben, de ez már egy másik történet. Cloaked in folds of midnight water, side by side we sunset. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz egy lájkot, azt pedig külön köszönöm. Sokat segít, hogy minél több nézőhöz eljusson a videó. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. És még mindig találkozunk a tengeren, kalózok.